Újabb találkozót szerveztek a Sárospataki Irodalmi Olvasókör tagjainak. A minden hónapban megtartott eseményen most egy fiatal költő mutatkozott be. Az Irodalmi Olvasókör alapszabályában benne van, hogy figyelemmel kísérik a Sárospatakon működő fiatal tehetségeket. Tudtuk meg az olvasókör vezetőjétől. A fiatal embert, aki a tanítóképző főiskolának a végzős hallgatója, meghallgattam a kötete bemutatóján a főiskolán, és akkor döntöttünk úgy, hogy egy nagyobb közönség és egy másabb közönség, mert ott a pályatársai között mutatta be a kötetét, itt pedig egy idősebb korosztálynak mutatja be. Gáborfi Balázs budapesti születésű, Martonvásáron lakik, és Sárospatakra a tanulmányai miatt került. Elmondása szerint korábbi sárospataki élményei befolyásolták abban, hogy visszalátogasson a bodrogparti városba, illetve gyermekkori álma, hogy tanítópedagógus legyen. Nagyon korán kezdett el a költészettel foglalkozni, majd egy kis kihagyással gimnáziumi évei alatt vált ez komolyjá. Általános iskolában kezdtem, először így versparódiákkal, csak hogy szórakoztassam az osztálytársaimat, magamat, majd ez úgy abba is maradt, és a középiskolában nem tudom milyen, igazából tényleg nem tudom milyen indítatásból, de fellángolt bennem ez az érzés, és azóta aktívan írok. A Fiatal Tehetség Hajnal című kötetét Finta Éva költő és főiskolai tanár mutatta be. Ő segítette a kötet bemutatását a főiskolán is, és elkísérte az olvasóköri találkozóra is. Többek között a tanárnő is nyomon követi a fiatal tehetségszárny próbálgatásait, és megpróbálja tanácsokkal ellátni. Elmondása szerint Gáborfi Balázs leginkább saját magára hallgat, ezért nehéz neki tanácsot adni. Az ember érez egy ellenállást abban a fiatalban, az általában arról szokott árulkodni, hogy valami energia lappang mögötte, valami sajátságos energia, és én legalábbis ezt pozitív dolognak gondolom. Az ifjú költő elmondta, hogy az első kötete megjelenése után tervezi a következőt, sőt, hamarosan el is készül vele.